tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat és nézőket, ez itt a Vélemény vezér, én Fekete Rita vagyok, és nagy tisztelettel köszöntöm Boris Kálnok itt a stúdióban, az MCC Média Iskolájának vezetőjét. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, csókolom! És hát azért mielőtt elkezdünk beszélgetni, azt hadd mondjam el, hogy a Die Welt című német napilapnál dolgozott, hosszú időn keresztül volt közel-keleti tudósító is, és aztán Magyarországon él most egy jó ideje, és erre szeretnék is kitérni, hogy miért döntött így, már csak azért is, mert nem régen jelent meg egy könyve, egy család eposz, ugye a erdélyi kötődései vannak a családjának. Miért Magyarország, és miért ebben az időszakban? Ez a könyvömnek a témája is végül, Őseim földje a címe, és hát még Ceausescu alatt, a kommunista időkben kezdtünk Erdélybe járni, és ott rájöttünk, hogy vannak emberek, akik úgy látják, hogy mi oda tartozunk, mert onnan származunk. Nekünk ez újdonság volt, és jól esett. Úgyhogy egyre jobban fordultunk a magyar világ felé. Édes testvérem, Kálnoki Tibor, meg én. Ő manapság Köröspatakon él, Székelyföldön. Én már 93-ban költöztem Budapestre, akkor még nem is beszéltem a nyelvet, de pont azért jöttem, mert szégyeltem magam, azért, mert nem beszéltem magyarul. De ugye egy ősi családról beszélünk, Őseim földjén, ez a címe a könyvnek is, egy arisztokrata családról, amely, ha jól láttam itt, ahogy utána olvasgattam, ugye több erdélyi, főnemesi vonallal vagy ággal rendelkezik, ott kastélyokat újítottak föl itt az elmúlt időszakban, amely szintén az önök nevéhez kapcsolódik. Milyen egy ilyen múlttal rendelkezni? Ez kötelezi az embert bármire, valamire is? Valószínűleg él bennünk olyasmi, de annyira nem írtam ezt a zászlómra, úgymond. Hétköznapi embernek érzem magam, nem használom a grófi címet társaságban, szóval semmi gőg nincs bennem. Nincs olyan arisztokráta szellem, hogy fentről lenézem azokat, akik lent vannak, de lehet, hogy van olyan érzés bennünk, hogy tenni kell az országért, vagy a népért, vagy a társadalomért, csak hogy nincs mivel, nincs hatalom, nincs pénz, úgyhogy más módon hat ez a mindennapi viselkedésünkre. Én ugye újságíróként éltem itt először, a Die Weltnek dolgoztam, de osztrák, svájci médiumoknak is. Egyébként egyszer Pröhle Gergely volt német nagykövet, vagy a német országi nagykövet, magyar, feltett azt a kérdést nekem, hogy vajon ez az arisztokráta származás, ennek valami hatása volt az írásaimra, és lehet, hogy igen, az a nehézen ártunk az országunknak, ha ilyen háttérrel rendelkezünk. Nem szabad ártani az országnak, szóval nem járhatom le Magyarországot az írásaimmal. Újságíróként egyébként lehet eleget hatni, ha már itt említette ezt, hogy hatni lenne jó, vagy valamilyen jót előidézni az emberek számára. Újságíróként ezt meg lehet tenni, hogy látja, és főleg így, hogy a médiaiskolát is vezet, ugye az MCC-nél mit tanított a leendő médiamunkásoknak, újságíróknak? Hát szomorú, de alig akad olyan diák, aki újságíró szeretne lenni. Nem is azért, mert nem vonz a szakma, hanem nem vonz a médiapiac, úgy, ahogy kinéz. Nem látják benne a diákok nagy fantáziát. Úgyhogy kevésen vannak, akik újságíró szeretnének lenni, ráadásul, amit én tanítok, ez nem biztos, hogy kompatibilis a mai médiapiacsal, hiszen próbálom azt átadni, hogy van ott kint egy igazság, valami tényszerűen úgy van, hogy van, erre rá kell jönni, ezt meg kell érteni, utána kell nézni a tényeknek, és ezt közérthetően úgy leírni, hogy én nem szeretném érezni
az írásában a szerző politikai hozzáállását. Ez azért manapság vagyunk be viszonylag ritka a magyar médiapiacon, általában lehet érezni, hogy hol áll valaki politikailag, de induló pontként szerintem ez a tökéletes, ha ezt értették a diákok, akkor utána még mindig lehet elmenni olyan médiumhoz, ahol igenis van politikai beállítottság, ez mindenkinek aztán az egyedi döntése, de az alapskill, az alap szakmai tudás az legyen meg, hogy van egy igazság, vannak tények, ezeket próbáljunk hitelesen átadni. Van egyébként fogadókészség a társadalom részéről erre a hiteles, tényszerű, mondjuk azt, hogy objektív, bár ez a szó egy picit lejáratódott szerintem, itt Magyarországon van ennek egy pejoratív éle is már sok esetben, hírközlésnek? Mert sokszor az ember azt tapasztalja, hogy mintha az is lenne az elvárás, hogy mondj véleményt, mondd el, hogy te hogy látod, te mit gondolsz. Van olyan fenomén, és a digitális világ ezt megerősíti, rájöttek a Facebooknál is, de a legnagyobb újságoknál is, hogy több olvasó klikkel rá a cikkekre, ha valami provokáció van benne, ha benne van egy olyan álláspont, amivel egyet lehet érteni, vagy nem egyet érteni, tapsolni, vagy feldühülni, vagy bedühülni, elnézést kérek. De a Die Weltnél például, de lehet, hogy itthon a volt heti válasz online-nál lehet tapasztalni azt is, hogy van olyan réteg, ahol az olvasók hajlandóak fizetni, online előfizetést kiváltani, ha olyan exkluzív tartalmakat találnak, ahol egyszerűen tudnak tájékozódni, az információ, ami ott van, az nagyon alapos, ez objektív és stimmel, és ez egy érték. Szeretném majd Brüsszellel való kapcsolatunkról is kérdezni, illetve Németországgal kapcsolatban, hiszen gondolom, hogy a mai napig követi, hogy mi zajlik Németországban, mi folyik ott, vagy követi az eseményeket, jobban rálát talán, mint sok olyan ember, aki mondjuk nem ismeri a német nyelvet, ezért csak áttételesen hallja onnan a híreket. De mielőtt még ebbe belemennénk, ugye Erdélyből indultunk, vagy ezzel kezdtük itt a beszélgetést. Hogyan látja most Erdélynek a sorsát, vagy Erdélynek a helyzetét, és ezzel kapcsolatban például Magyarországnak ehhez az egész kérdéshez a hozzáállását? Na, itt jön talán érvénybe az a családi háttér, nem szabad pessimista lenni, próbáljunk mindig csak a legjobbat látni, és ha visszagondolok a rendszerváltásra, azokban az időkben ugyan többen voltak még ott a térségben, egy csomó ember kivándorolt, emigrált, de muszáj is volt, mert ha valaki valamit akart elérni az életben, valami pályafutást, perspektívát kívánta magának, akkor muszáj is volt elmenni. Alig volt lehetőség otthon boldogulni. Manapság ez már nem úgy van, nagyon sok tehetséges ember van most már, nagyon profi közigazgatások, önkormányzatok, egyetemek, és lehet most már ott is jó pályafutást építeni, normál pénzért, viszonylag normál pénzért. Aztán sok embert ismerem, akik ki is mentek, legyen ez Angliába vagy Németországba, és visszajöttek, mert nem találják a helyüket. Székelyföldön fontos a hovatartozás, fontos a közösség, és ott kint a német világban nincs. Ez hiányzik, és akkor van, aki visszajön, mert ez így kevés nekik. Akkor is több a pénz, de az élet az kevésebb. És ugye az, hogy a magyar közösség ott hogyan marad meg, miként marad meg, erről azért vannak különféle vélemények itt Magyarországon is. Tehát, hogy biztos, hogy érzékelte azért ön is azt, hogy Magyarországon milyen a hozzáállás például az elszakadt területeken élő magyar közösségekhez. Ebből mennyit tapasztalt, mennyit érzett? És nyilván nem csak erre az érára gondolok, ami most van mondjuk itt az elmúlt 10 év, hanem előtte egy merőben másféle hozzáállással volt még a politikának is.
Hát ott tanultam egy pár szót, amit addig nem ismertem. Mi volt ez? Szőrtalpú? Van olyan? Szőrös talpú? Szőrös talpú. Emlékszem, hogy hát a szocialista pártnál volt ilyen hozzáállás, hogy semmiképpen ne legyen kettős állampolgárság, és akik onnan jön ide, az csak a munkahelyénket veszi el tőlünk, ezekből nem kell nekünk. Úgyhogy hogy ilyen diszkrimináló hozzáállás volt a bal oldalon, nem mindenhol, de azért mégis sok jellemző volt. Manapság szerencsére mindenkinek megvan a kettős állampolgárság, a mostani kormánynak az érdeme, mindenki sokkal jobban érzi biztonságban magát ott Székelyföldön, azért mert van a magyar állampolgárság, és tehát így kevésbé szoronganak, próbálnak ugyan ott boldogulni, ha hogy adódik, hogy maradnának. Úgyhogy szerintem ez egy pozitív változás a múlt időkhöz képest. Tehát megváltozott az ott élő embereknek úgymond a közhangulata, vagy a saját magyarságukhoz való viszonya is akár ezek miatt, az intézkedések miatt? Erdélyben nem nagyon látom embereket örömükben táncolni az asztalokon, mert olyan jó az életük ott Romániában. De ahhoz képest, hogy mi volt a kommunista uralom alatt és a rendszerváltás után, mégiscsak stabilizálódott a helyzet, kevésebben vannak, de jobban élnek, és sokszor az RMDSZ a kormányhoz tartozik, és tud egy kicsit alakítani a helyzeten, úgyhogy voltunk már rosszabb helyzetben. Térjünk akkor át a Brüsszelhez való viszonyunk, Magyarország és Brüsszel, illetve az Európai Uniónak a viszonyára, és nagyon érdekel a véleménye, hogy hogyan látja, ugye sokáig Németországban élt, ami Európa egyik vezető hatalmaként van számon tartva. Gondolom ez még a Merkel érában volt, ugye? Igen. És hát látjuk azt, hogy manapság egyre feszültebb Magyarország és Brüsszel, illetve az Európai Uniós intézményeknek a viszonya. Van egyfajta, sokan azt mondják, kulturális harc, vagy ideológiai harc is a felek között. Most Orbán Viktor március 15-én elmondott beszédében is, és már előtte is az évértékelő beszédében mondott olyan mondatokat, mely szerint Brüsszelt vissza kell foglalni, és nyilván nem arról van szó, hogy Magyarország katonákat küldene az tehát Európának úgymond az Európai Intézményrendszer fővárosába, hanem itt egyfajta ideológiai kérdésről van szintén szó. Hogyan látja, hogy van esélye egy ilyen közép-kelet-európai kisebb nemzetnek ahhoz, hogy az érdekeit vagy a látását valamilyen módon Brüsszelben, ha nem is visszafoglalni lehessen úgymond azt a helyet, de csak érvényesüljenek ezek a szempontok? Egy kisebb közép-európai országnak esélye sincs. Viszont ha összefogás történne más országokkal, illetve ha az adott országnak a vezetői megtalálnának azt a hangnemet, ami rezonál a nyugati országokban is, legalább a társadalomnak egy részében, akkor igenis van esély. Ehhez össze kell fogni nem csak Közép-Európában, hanem Nyugat-Európában is azokkal az erőkkel, amelyek változást akarnak. Igazából két dolog történik az EU-ban manapság. Szoktam említeni, hogy mielőtt egy nemzetállam lett Franciaország, Olaszország és Németország, sok kis államból állt a térség. És csak az erőszak árán lett belőle nagy nemzetállam. Tehát tűzzel-vassal vittek keresztül az, hogy legyen egy francia állam, egy német állam, meg egy olasz állam. Ami most történik Európában hasonlít, erős, tehát jelentős erők próbálnak létrehozni egy államot, egy európai államot. Ez csak úgy lehet, hogy a nemzetállamoknak az ellenállását erre le kell törni. Egyfajta erőszakkal. Erről szól a jogállamisági mechanizmus. Tehát van egy hihetetlen nyomásgyakorlás azokon, akik arról nem kérnek. És elsősorban Magyarországra.
van az a nyomás gyakorlás. Ez az egyik dolog. Tehát ellen kell állni, mert ha nem, akkor végül lemondunk arról a jogról, hogy mi magunk döntsünk a saját sorsunkról. Természetesen bizonyos kérdésekben együtt kell fellépni, bizonyos részek a szuverenitásunknak közösen gyakorolunk az Európai Unióval, de van egy határ, ahol azt a kérdést fel kell tennünk magunknak, hogy ennek még értelme van-e részterületeken így tovább menni. A másik dolog az, hogy én úgy érzem, mintha egyre jobban háttérbe szorulna maga a szabadság. Ezt látom Németországban, ahol épp bejöttek a rendőrök egy iskolába, oda kivezényelni egy 16 éves lányt, mert valamit posztolt, amit valaki feljelentette a lányt, mert a jobboldali AfD pártot támogatta. De igazából semmi illegális dolgot nem csinálta. A saját igazgatója hívta a rendőrséget, ezek bementek az osztályterembe, 16 éves a lány, próbáljon elképzelni, hogy maga a mama, ennek a lánynak jönnek a rendőrök, egész iskolán vezetik át, mindenki látja, és aztán az igazgató jelenlétében a rendőrök azt mondják neki, hogy ilyet ne csináljon újra, a saját biztonságra nézve. Szóval egy új kategóriát vezették be a Alkotmányvédelem Bundesverfassungsschutz, amit a belföldi titkos szolgálat, és az évi beszámolóban van most egy új kategória, cselekvések, amelyek delegitimálják az államot. Szóval aláássák az államnak a legitimációját. Ez egy nagyon széles fogalom, akármit jelenthet, de most már belekerülhetünk a titkos szolgálat célkeresztébe, ha valamit mondunk, vagy posztolunk, amit ők úgy interpretálják, vagy valaki más feljelent minket, ugye? Érezhető, hogy a véleményszabadságnak a tére a szűkül, nem csak Németországban, hanem európai szintén is, és nálam elérkezett a határ, ahol ez nem mehet tovább. Ilyen szempontból üdvös, ha van valaki, aki ellen megállt parancsol, vagy próbál ellen fellépni, és ha senki más nem marad már európai szintén, hát akkor miatt nem mi magyarok? Igen, de azt mondta, hogy ugye egy kisebb kelet-közép-európai országnak ez szinte lehetetlen, kell, hogy legyenek az embernek, vagy egy országnak szövetségesei ehhez, és hát nagy reménységet fűztek ugye a V4 szövetséghez, amit az orosz-ukrán háború árnyékában igazából szétesett, akármennyire is szépítjük. Tehát, hogy azért ezek a szövetségek eléggé sérülékenyek. Attól függ, hogy az adott országban lévő politikai erő mit képvisel gyakran, ki van hatalmon. És hát látjuk, hogy azok a befolyások, amelyek itt a szomszédos országokat is érték, külső befolyások, amelyek az ottani kormányoknak a megválasztására, vagy adott esetben megbuktatására szolgáltak, azért erőteljesek voltak. Tehát, hogyha valakinek nem érdeke, hogy itt egy szövetség létrejöjjön, akkor azt ilyen eszközökkel akár el is lehet érni. Tehát ez egy nagyon kicsit ilyen szélmalom harcnak tűnik. Hát nagyon összetett kérdés. Van az a formális politika, ahol szövetségben vagyunk valakikkel, akik épp a hatalman vannak, aztán már nincsenek a hatalman, ilyen a demokrácia egyébként, amíg nincs egy intézményezett struktúra, addig nem lehet, tehát a formailag nem lehet stabilitás. Én úgy tudom, hogy a magyarok szeretek volna, hogy legyen valami intézményes formája ennek a V4-es együttműködésnek, de igazából minek, ha aztán tényleg van egy kormány adott országban, aki más értékeket képvisel. Ami viszont egy erős fegyver, ez az, amikor a politika rájön, hogy az emberek mit gondolnak, és ezt szóba teszi.
a magyar miniszterelnök olyan ember, aki sokszor bebizonyította, hogy minden politikai correctness ellenére valahogy ráérez a mélyebb áramlásokra a társadalomban, és kimondja az, ami sok ember fejében van, klasszikus eset a migráció, és azzal egyszerűen a szavaival hatást tud gyakorolni a nyugati társadalmakra is, és az viszont ott az adott országokban segít olyan pártoknak, amelyek ezek az értékeket képviselnek. Lát arra reményt, hogy akár itt az Európai Uniós választások körül, akár utána lévő időszakban legyen egy ilyen, hát mostanában divatosan ezt szuverenista fordulatnak szokták ugye nevezni, vagy nemzetállami törekvéseknek, hogy ez kerekedjen felül úgymond az európai állam víziójával szemben, amiről ön is beszélt. Hát esély az van, de azért, mert van esély, én azt látom, hogy nagyon be fog durvulni a helyzet. Nézzünk konkrétan Németországban, melyik párt az, amely képviseli ezeket a dolgokat, és erősödik, az az AfD, a jobboldali AfD. Én egyáltalán nem tartom kizártnak, hogyha ők most ebben az évben nyernek a tartományi választásokban, van egy pár olyan választás Németországban, 3 tartományban a legerősebb párt az AfD, az egyik tartományban akár abszolút többséget szerezhetne. Ha ez történne, én nem zárom ki, hogy megtiltják a pártot. Tehát akkor le van tiltva, jön a rendőrség, a vagyona el lesz kobozva, az állami lesz. Látjuk Amerikában is, ahol bedurul a viszály Joe Biden és Donald Trump között, hogy nem is a választásokon látják a megoldást, hanem a bíróságok által próbálnak lehetetleníteni az egyik jelöltet. Ilyen az európai nyomás a magyar kormányra is. Szóval itt, ha lesz olyan helyzet, hogy az eddigi mainstream egy sarokba leszorítva, és az a veszély áll fenn, hogy ők elveszítik a hatalmat, akkor én el tudom képzelni, hogy már nem csak demokratikus módszerekkel, hanem jogi eszközökkel folytatódik majd a harc. Hát a jogállami mechanizmus az pont valami ilyesmi, nem? Amikor Igen. úgymond európai jogi intézmények elé van citálva, és nem csak Magyarország, más országok is egyébként, és hogy így végignéztem egy táblázatot, egy listát, jogállami mechanizmus, elég sok ország ellen zajlik egyébként mindenféle ügyekben, talán egy országot találtam, aki ellen nem zajlik, de ugye mindenhol más ezeknek az ügyeknek a száma, illetve más a szankció is. Hát most Magyarországgal szemben azért már ez is egy szintet lépett. Hát ott csak 2 ország volt, ahol az a 7. cikkely szerinti eljárás volt jelen, vagy a jogállamiság mechanizmus által az összes EU pénz fel volt függesztve, az Lengyelország meg Magyarország. Lengyelország, hát csak attól, hogy lett egy új kormány, amely mainstream barát, rögtön meg is kaptak az összes pénzt. Nem is történt semmi, hanem csak mondtak, hogy majd megcsináljuk, és már is ott van a pénz. Úgyhogy Magyarországnak 12 milliárd eurót, azt hiszem, állítottak rendelkezésre. De most az Európai Parlament szavazat ilyen nyilatkozatra, hogy ezt mégsem adjanak az országnak, ez nem bír semmilyen jogerővel, de mégis sok látszik, hogy durvul a harc. Említette ugye a szabadságnak a csökkenését, akár Németország kapcsán, itt az Alkotmányvédelmi Hivatal kapcsán. Mennyire látja azt, hogy akár a szólásszabadságban, a sajtószabadságban ez megjelenik, ha már ugye a médiával foglalkozik, újságíróként mutattam be, mennyire látja ezt a területet? Hát ez szűkülni fog, európai szintén is látom az
új szabályok vannak most érvényben az úgynevezett gyűlöletbeszéd ellen. Mi az a gyűlöletbeszéd? Hát azt majd gondolom jó esetben bíróság dönti, de egyre jobban nem is bíróság, hanem maga a szolgáltató, vagy valami, hogy mondjam, nem olyan, nem is bíróság, hanem valami adminisztratív testület dönt róla. És hát így nehéz természetesen megőrizni a szólásszabadság teljes spektrumát, amiben sokan nem gondolnak bele, az, hogy korábban nem éreztünk a korlátokat, mert nem volt közösségi média. Tehát mindenkinek meg volt a véleménye, ezt elmondta a kocsmában, vagy a buszon, vagy a családon belül, és ez nem zavarta senki. Manapság mindenki posztol a véleményét a Twitterre, a Facebookra, és így tovább, Instagramra, és ma már ott tartunk, hogy akkor jön adott esetben a rendőrség. Történt ez Berlinben másfél évvel ezelőtt, hogy reggel 6-kor kopogott a rendőrség több száz lakás ajtajánál. Jó napot kívánok! Maga gyűlöletbeszédet posztolt a közösségi médián. El tudja ezt képzelni. Szóval mi most, a politika érzi ennek a hatását, hogy mindenki már egy multiplikátor potenciálisan posztolhat, ennek hatása van tömegesen, és most már a polgárok érzik, hogy ennek azért kockázata is van, lehet, hogy jön a rendőrség. Ebből olyan frusztráció kezd összegyűlni a társadalomban, hogy lassan kezdek félni, hogy valami robbanás lesz előbb-utóbb. És hát ugye éppen emiatt, vagy hát mármint, hogy amiatt, hogy a közösségi médiáknak ez a fajta természete jelen van ilyen módon az életünkben, hogy az Európai Unió szeretne is médiaszabályozást végezni. Ez is egy friss hír, mármint hogy zajlik egy ideje, de egyre feljebb lépkednek ezeken a szinteken. Egyrészt a közmédiával kapcsolatban is nagyon sok gondolatuk támad, hogy hogyan kéne Európában a közmédiáknak, az állami médiáknak működnie. Másrészt pedig a dezinformáció elleni harcot hirdették meg, mint egy fő szempontot, és még itt a beszélgetésünk elején, amikor azt mondta, hogy ő azt tanítja, hogy tényszerűen, úgymond a tényeket figyelembe véve kellene újságcikkeknek megszületni, és ez az alapskill, amivel egy újságírónak rendelkeznie kell. Hát igazából kicsit lefolytottam magamban azt a vágyat, hogy egyáltalán mi a tény, tehát hogy itt a dezinformáció, illetve a tények közötti különbségtevés mennyire nehéz, vagy egyszerű. És pedig vannak tények, és tényleg az újságíró nem úgy kell fel reggel, hogy azt mondja magának, na, ma már még így jól fogom manipulálni a tömegeket, hanem mégis csak van egy igazságot, kint vannak tények, és persze ezt különböző fényben lehet látni, de létezik. Az is igaz, hogy teljes objektivitás nem létezik, mindenkinek megvan a véleménye, de igyekezni kell az objektivitásra. Manapság olyan világban élünk, ahol már nem is próbálunk objektívnak lenni, és büszkék vagyunk rá, hogy nem is próbálunk, hanem harcolunk egy ügyet. Ez így nem jó. Nekem is van véleményem, ahhoz nem kell nekem az újságíró. Én azt szeretném tudni, hogy mik a tények. És ha lehet, forrással. Vannak erre módszerek és eszközök. Ha van egy hír, mondjuk bezárt a magyar parlament a pandémia miatt, mert az Orbán kormány olyan gonosz, hogy felfüggesztette a parlament, ha jól emlékszem, volt olyan hír, ugye? Hát akkor újságíróként nem szabad ezt csak átvenni, mert valaki ezt írta, hanem meg kell nézni, hogy stimmel-e, és igen, lehet rájönni, hogy stimmel-e, és aztán lehet az igazságot írni. Nem olyan nehéz sokszor. Most az dezinformáció épp tele hangosan az angolszász sajtó azzal, hogy Donald Trump egy vérfürdőt ígért arra az esetre, ha ő veszítene a választásokat. Ilyen nem történt. Azt mondta, mivel az autóiparban dolgozó emberek előtt beszélt, hogy ha ő veszítene a választásokat, akkor lenne egy vérfürdő az autóiparban. Az egész angolszász sajtó tele volt azzal a hírrel, hogy Donald Trump egy vérfürdőt hirdette, ha ő veszítene a választásokat. Na most hol van a dezinformáció? Ez nem a hagyományos médiától jött ebben az esetben?
Most, ha nézzünk azt a fenomént, hogy valóban létezik olyan, hogy deepfake, mesterséges intelligencia, hamis hír, ezek mind létező dolgok, mindig is voltak egyébként, újságkacsa mindig létezett. Van-e tanulmány arról, hogy ez tényleg torzít egy választási eredményén? Nincs. Tehát az, amit lehet eddig tudni tanulmányokból, hogy hamis hírekből lesz olyan választási eredmény, ami valakinek jobban kedvez, mint másnak. Ha jól tudom, akkor erre nincs bizonyíték, azzal a kivétellel, hogy ha jön olyan nagy hír, ami nem is igaz, akkor azoknak a száma növekszik, akik bizonytalanak, nem tudnak kire szavazni, talán nem is fognak szavazni. De az, hogy valaki attól másképp fog dönteni, és nem jobb oldalra, hanem bal oldalra fog szavazni, arra nincs nagyon bizonyíték. Igen, itt közben pont most kerestem, mert ma olvastam egy hírt, amely ide vág egyébként ebbe a témába. Talán Kati Marton volt, aki arról beszélt, hogy itt a kormánymédia úgy használja a híreket, hogy álhíreket gyárt, és olyan hírekből fabrikálnak cikkeket, méghozzá ilyen dömpingszerűen, ami egyébként maga a hír nem is létezik. És ugye itt a dezinformációval kapcsolatban, amikor Ursula von der Leyen beszél dezinformációról itt az Európai Uniós intézmények előtt, és nagyon kihangsúlyozza, hogy na ez ellen kell harcolni, akkor az embernek azért egy kicsit így futkos a hátán a hideg, hogy vajon mire gondol, és mi az a tény akár, amire rá lehet húzni azt, hogy ez egy dezinformáció. Tehát, hogy hol vannak itt a hiteles források, ki mondja meg, hogy mi akár a tény, mert most már ez is kérdés. Hát ez egy fontos kérdés, mert ha elég gyakran ismételünk egy állítást, akkor mindenki azt fogja hinni, hogy ez igaz, akkor is, ha nem az. Ha például mindenki ismételi, hogy a magyar kormány antiszemita, rasszista, anticiganista, akkor ezt a nagy többség el is fogja hinni, minél távolabbi országban, annál jobban, annak ellenére, hogy a magyar felzárkózási politika azért sokkal jobb, mint ami előtte volt, Magyarország viszonya Izraellel sokkal jobb, mint előtte volt, és talán az az ország Európában, ahol legjobban élnek biztonságban a zsidó származású állampolgárok. Úgyhogy ez itt nehéz, ez apró munka. Minden egyes újságíró, minden egyes médiumnak az a kötelezettsége, hogy nézze utána a tényeknek. Tényleg van antiszemitizmus, amennyiben igen, ez hogy néz ki, vannak azért kutatók, vannak tanulmányok, vannak érintettek, lehet kimenni, kérdezni az embereket az utcában, hogy mi is van, csak ez munkába kerül, a munka még pénzbe kerül és időbe kerül, de akkor is attól van értelme az újságírásnak, és nem attól, hogy ismételünk nem ellenőrzött dolgokat. De hát ugye itt van az orosz-ukrán háború, több mint 2 éve tart, és hát ez egy jókora vizsgája is volt egyébként az egész, akár mondhatom azt, hogy most maradjunk Európánál, az európai, nyugat-európai, illetve a magyar médiának is nem, hogy ki hogyan tálal bizonyos híreket, kit enged megszólalni akár egy műsorban, hogy hoznak le egy cikket, milyen szövegkörnyezetben, ismerik egyáltalán az orosz álláspontot, vagy csak az ukrán álláspontot nézik. Tehát, hogy ez egy nagyon érdekes időszak volt itt az elmúlt 2 évben, és figyelni azt, hogy ki hogyan dolgozza fel ezeket a történéseket. Hát igen, nem is fogom most Ukrajnáról beszélni, nehogy valaki valakinek ez nem tetszik, hanem nézzünk vissza az időben egy kicsit az első iráki háborúkra, ahol azt állították, hogy hú, de milyen tömegfegyverek vannak ott Irakban, atombomba, vegyszer, kémiai fegyverek, és azért kell háborút indítani Irak ellen, semmi sem stimmelt abból, és Amerika indult hadba úgy, hogy az összes amerikai sajtó beállt a kormány mögött. Minden elhitték neki,
drukkoltak az amerikai csapatoknak, és később, amikor kiderült, hogy semmi sem volt igaz, nem is volt az egész stratégia sikeres, ki kellett vonulni Irakból a végén, több ezer amerikai katona halt meg, sok milliárd dollárt fektetek be ebbe a stratégiába semmiért, és akkor fordult a helyzet, és a média arról kezdett tudósítani, hogy ez milyen gáz volt, hogy ebbe belemegyünk. Ilyenkor, amikor háború van, sajnos a médiumok is, de az újságírók is, ezek is emberek, és bennük dolgozik hogy mondjam, egy ösztön, egy identitás, egy mentalitás. Az orosz az gonosz, az nem lehet jó. Hát akkor érzelmileg úgy reagál a német, vagy főleg amcsi újságíró, hogy na, ezek már megint támadnak, és ezeket most véglegesen valahogy tönkre kell tenni, nehogy újra legyen ilyen agresszió, ilyen háború. Ilyenkor, amikor háború van, egyrészt kezd működni egy propagandagépezet, másrészt érzelmileg reagál maga az újságíró, beleértve a főszerkesztő, meg a média tulajdonos. Hogyan látja egyébként, hogy Magyarország hozzáállása ehhez az egész kérdéshez, az hogyan néz ki? Ugye mi ezért nagyon sok kritikát kapunk, és most hirtelen eszembe jutott pont a David Pressman kritikái, amelyeket itt az elmúlt napban fogalmazott meg Magyarországgal szemben, éppen hogy az orosz-magyar viszonyok miatt, ami, hogyha megpróbálunk így távolabbról ránézni, kívülről úgy, hogy nyilván nem ismerjük a pontos dolgokat, hogy mi zajlik, tehát hogy újságolvasó emberként is akár, akkor objektíven nézve nincs mit rajta démonizálni, de aztán mégis van. Igen, itt két különböző dolog van. Van egyrészt a magyar elemzés a helyzetről, ami úgy néz ki, lehet, hogy jó az elemzés, lehet, hogy rossz, én nem tudom, de az elemzés úgy néz ki, hogy az idő nem kedvez Ukrajnának. Nem valószínű, hogy Ukrajna meg fogja nyerni azt a háborút, és ha ez úgy van, akkor mi tevő legyünk. Hosszú távra mit kell megfontolni. Lesz vége a háborúnak, aztán még mindig ott lesz Oroszország, lehet, hogy érdemes volna nem minden hidat leégetni, hanem később is fog kelleni jó viszonyt ápolni Oroszországgal. Az elemzés, az a stratégia, ha jól értettem, lehet, hogy tévedek. Van olyan hang a magyar politikában, a kormányon belül is, akik ezt kicsit árnyaltabban látják. Németh Zsolt például attól tart, hogy mégiscsak a végén olyan világ lesz, ahol azért, mert az a percepció, hogy támogatunk, vagy nem voltak eléggé ellenségesek Oroszországgal szemben, a NATO-n belül, az EU-n belül, a nyugati világon belül minket bántani fognak, és így a történelem vesztesévé válunk már megint. Tehát ilyen álláspont is van. Ez mint elemzés, stratégia, de van attól függetlenül egy teljesen másik dolog, ez pedig az, hogy a nyugati hatalmak úgy döntötték, hogy a globalizáció, vagy a globalizmus, az nekik nem jó. Ez csak segített Kínának, Indiának, Oroszországnak, és akkor ők inkább egy deglobalizációban gondolkodnak, újra legyenek blokkok, mint a hidegháborúban, és mindenkit akarnak kényszeríteni, hogy döntse velünk vagy ellenünk. Arról szól David Pressman nyilatkozat, ez egy nyomásgyakorlás a magyar kormányra, döntsék, ha nincsenek Amerikával, akkor ők ellenük vannak, vagy Amerika ellen vannak. És ugye van egy nyomásgyakorlást, és ne gondoljuk, hogy ez csak Magyarországon van. Nyilván, hogy más európai országokban is megjelennek hasonló nyomásgyakorlások ilyen-olyan oldalról. Hogyan látja a Németországnak a helyzetét most? Ugye innen Magyarországról
nem tűnik túl rózsásnak az, ami Németországgal történt itt az elmúlt 2 évben, és hát számunkra azért is fontos kérdés, mert gazdaságilag mégiscsak valahogy hozzá vagyunk becsatornázva, oda vagyunk kötve, és Olaf Scholznak a szereplése sem túl bíztató. Viszont most az előbb ugye beszéltünk arról, hogy az AfD-t még az is lehet, hogy betiltják, mert hogy erről szó van. Marad ez a hát picit innen inkompetensnek tűnő vezetés, amely most jelenleg látszik Németországban, mert Olaf Scholzon túl vagy kívül nem nagyon látszik egy olyan karizmatikus vezető sem egyébként ott a környékén sem, akire azt mondanánk, hogy milyen jó lenne Magyarországnak, ha ő lenne a kancellár. Németországnak nincs vezetése. A vezetés abból áll, hogy vezetünk az országot. Ez a kormány 3 pártból áll, akik nem értenek egyet semmiben. És ilyen szempontból nagyon nehéz vezetni, ha nincs az az ember, akinek hatalma van azt mondani, hogy merre van jobb, és merre van bal, és arra menjünk. Így nagyon nehéz. A zöldeknek nagy a befolyásuk, miattuk le kellett zárni nem csak az atomerőműveket, hanem visszatértek a szénenergiához, de egyre jobban olyan politikát követnek, hogy azért, hogy mentsék meg a világot, ne legyen áram, vagy ha áram van, akkor nagyon drágán. Attól persze, ráadásul ugye orosz gáz az nem kell, az olcsó orosz gáz az gonosz, úgyhogy a német ipar erősen szenved, elköltöznek a cégek, akár Amerikába, és aztán politikailag egyre jobban nő a feszültség, ott van az AfD, a baloldal a CDU, aki nem nagyon talál olyan pozíciót, ami különbözne a zöldektől. Úgyhogy egy nagy káosz van, egy gazdasági lemerülés valahogy, és nincs vízió, hogy melyik úton lehetne abból kitörni. Úgyhogy én nagyon aggódok Németországért, és Németország olyan történelmi helyzetben, ahol nőnek a feszültségek, nincs nagyon kiút, és az gazdaságilag is hat az emberekre, mármint egyre rosszabbul élnek, az történelmileg akár erőszakhoz vezetett. És ha beszélünk, mondjuk én a média világában élek, főszerkesztőkkel, tehát beszélünk Németországban, lehet hallani olyan hangokat, ahol ők is tartanak attól, hogy lehet, hogy gond lesz, beleértve erőszak. Kell tartani egyébként az AfD-től, mert most innen Magyarországról elég nehéz megítélni azt, hogy milyen párt az AfD. Bizonyos embereken, akik látom, hogy ismerik Németországot, abszolút föl vannak háborodva, hogy hogyan bánnak az AfD-vel, akár itt a betiltása kapcsán is, vagy hát az ötlet kapcsán. Mások pedig azt mondják, hogy ez egy nagyon-nagyon szélső jobboldali Az AfD igazából 3 pártból áll, az egyik talán 40% csalódott kereszténydemokratákból áll. Már nem látják, hogy a CDU-ban ilyen kereszténydemokrata világ lenne egyáltalán, és oda mentek az AfD-hez, mert nincs más opció. Aztán van 40%, ami talán leginkább ilyen frusztrált, nem frusztrált, hanem kelet-németországi németekből áll, akiknek elégük van, hogy a nyugati németek lenézik őket. Tehát ilyen fajta dac van bennük, és 20% talán, ahol valóban van szélső jobbos beállítottság, van egy nagyon sokkal szükebb réteg, ahol akár ilyen náci gondolatok vannak benne. Az úgynevezett Flügelszárny magyarul hivatalosan már nem is létezik, ennek a vezetője Björn Höcke. Ott valóban, amikor ő beszél, én egy kicsit megfagy bennem a vér. Azt mondja a migránsokkal szemben, hogy jól temperált, vagy jól adagolt kegyetlenséggel kell velük szemben bánni. Na most, ha itthon ugye azt mondjuk, hogy a migráció az nem tesz jót a társadalomnak, és nem kellenek nekünk,
akkor mi ezt megengedhetünk magunknak, mert nincsenek. Tehát elég az, hogy legyen zárva a határ, ne jöjjenek át a határon, és megvagyunk. De ha Németországban pont azt mondják, mint itthon, de olyan országban, ahol a lakosságnak már a jelentős része muszlim bevándorlókból áll, akkor ha ezt végig gondolunk, lesznek olyanok, akik akkor azzal jönnek, hogy na, ezeket ki kell rúgni az országból mindannyian, és akkor el tudja képzelni, hogy mi lenne ennek a következménye. Listázni őket, aztán jönnek a vagonok, aztán el kell küldeni őket valahova. Ez nem lehet, ez már tényleg nagyon közel áll olyan jelenetekhez, amiket megismertünk a 40-es években. Úgyhogy a német nemzeti jobboldal nem ugyanaz, mint a magyar. És igenis, vannak ott olyan elemek, amik egy kicsit adnak okot aggodalomra. Hogyan látja e tekintetben ezt az európai államnak az ötletét, amelyről már itt beszéltünk egy pár szót? Ugye itt van Németország, amelyről azt mondta, hogy nincs gyakorlatilag vezetése. Tehát nincs egy olyan karizmatikus politikus, aki fel tudná emelni most ebből a gazdasági válságból is akár egyelőre ezt az országot. Itt van Franciaország Emmanuel Macronnal, akit most már többet nem lehet megválasztani, és hát látjuk, hogy olyan gondolatokra ragadtatja el magát, ami aztán botrányba fullad, vagy nagyon sokaknak az ellenérzését váltja ki. Igazából Európában ki van még, akiről érdemes beszélni egyáltalán? Hogyha jól Németországban, vagy hol? Az utolsó szót nem értettem akusztikailag. Igen, tehát hogy Európában kiről érdemes még beszélni? Európában kiről érdemes? Attól tartok, hogy nagyon kevés vezetőt látok, ahol hálás lennék, ha ő vezetne az országomat. Itt Magyarországon viszonylag jól érzem magam. Tehát akkor még jó helyzetben vagyunk, azt mondja. Igen. Tehát az európai egység gondolat ilyen tekintetben kinek a vezetése alatt jöhetne létre? Intézményi, bürokratikus vezetés alatt, hogyha az valósulna meg, amit igazából Brüsszel vagy Ursula von der Leyen szeretne? Amit én látok, hogy milyen irányba megy ez a stratégia, akkor az úgy nézne ki, hogy minden, ami nemzetállam, meg jobboldali, meg nemzeti, ezt akkor antidemokratikusnak nevezik, és helyette olyan struktúrák próbálnak létrehozni, ahol a választásnak az intézménye teljesen kiürül. Lennének tehát választások Európa szerte, de nem lennének már nemzetországi pártok, akik ebben részt vennének, hanem olyan listák, tehát európai listák lennének. Mondjuk akkor nemzet, vagy kereszténydemokrata párt, European People's Party. Jó, ez már nem állna abból, hogy itt van a Fidesz és hozzatartozott a jó régi időkben, hanem lenne egy európai lista, azon lennének minden országnak a politikusai ezen a listán, de igazában elveszne az az érzés bennük, hogy az országukat képviselik is, hanem már csak egy európai formáció lenne az a lista, az a párt. Ráadásul lennének úgynevezett polgártanácsok, ezek demokratikus módon terjesztik javaslatokat a törvényház elé, az Európai Parlament, a Komisszió, a Bizottság elé, és az is micsoda demokrácia, ugye? Csak hogy mesterséges intelligencia által, valami algoritmus által véletlenszerűen lennének kiválasztva ezek a polgárok, semmit sem jelentenek, senkit sem reprezentálnak igazában, ezeket az algoritmusokat lehet manipulálni, ráadásul lehet, hogy tehát ilyen áldemokratikus világ jönne el, ahol a látszat még meg lenne, de a nemzetállam már nem lenne.
És hát ugye hát az európai identitásra való törekvés az nagyon sok más intézkedésben is megjelenik, nem csak ezekben a kicsit bürokratikus vagy intézkedésekben, hanem akár az oktatással kapcsolatos intézkedésekben is, minden másban, hogy egy európai identitás legyen. Németországban élt, ott tapasztalható ez, hogy van egyfajta európai identitás már? Hiszen Európa egyik vezető államáról Valami beszélünk, ott formában van van. egyébként. A legjobban van ott Németországban talán olyan, hogy európai identitások, hogy ez is nagyon németes. Tehát ez én már nacionalizmusnak nevezem. Nem szabad már német nacionalistának lenni, ez nagyon, nagyon gonosz dolog lenne, de valahogy él az emberekben ilyen érzés, hogy mégis ők a legjobbak, mindent jobban csinálnak bárki másnál, és akkor van, és ez áttelepült ez az érzés az európai síkra, az európai dimenzióra. Mi vagyunk a legjobb európérek, mindenki kövessen minket. Tehát van egy pótnacionalizmus abban az európai identitásban, és az nem árt, ugye, hogy a németek az Európai Unión belül nagyon jól tudnak érvényesíteni a nemzeti érdeküket. Ha úgy lenne, hogy Németország a vesztese lenne az európai struktúráknak, akkor másképp néz neki a helyzet, de kifejezetten használ nekik. Nagyon szépen köszönöm, hogy tudtunk ezekről a témákról beszélni. Boris Kálnoki volt a vendégem, az MCC Média Iskolájának vezetője, újságíró, a Divers volt tudósítója és újságírója. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, viszonthallásra.